Sokáig gondolkodtam rajta, hogy csináljak-e a videóhoz indexképet, hiszen BMW, Index... Na jó van, bocsi, csak vicceltem. Kezdjünk is bele. Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Ma ismét egy hatalmas elemszámú LEGO kompatibilis építőkészletet hoztam nektek. Láthatjátok, hogy nem olyan pici dobozról van szó. Ezúttal ismét egy autó, ismét 1.8-as méretarányú, de márkát váltottunk, nem Lamborghini, nem Porsche, hanem BMW. Na de nézzük is meg a doboznak a tartalmát. 5 nagyobb zacskó, egy kisebb, egy még kisebb és egy icipici. Ezekben rejtőznek az elemek. Úgy látom, hogy egy zacskó az több fázisnak az elemeit is tartalmazza. Külön kaptunk 3 ilyen téglalap alakú váz elemet. Ezeket félrakom. Megkaptuk külön a dobozba a 4 kereket felnistül. Ilyen aranysárga felnikkel. Kaptunk 2 matricaívet, hát az egyik az eléggé megviselt állapotban érkezett, sajnos. A másik azért tűrhetőbb. Kicsit fura nekem, hogy ilyen sárgás háttere van a matricaívnek. Minőségileg nem néz ki rossznak, de bőven van matrica. Itt azért a 2 íven be van számozva, hát legalább 85 matrica található. És van még egy brutális vastagságú összerakási útmutatónk, aminek az elején láthatjuk ezt a bizonyos BMW-t, amit össze lehet rakni belőle. JD040-es a termékkódja, ide van írva, hogy Supercar, 4556 darabos, hatalmas elemszámú, 14 év felett ajánlott, és ez a statikus verzió, tehát nem motorizált. A Blockbrickworld küldte egyébként nekem ezt a készletet, ugye tőlük kaptam a Porsche-t is, úgyhogy ez már a második hatalmas autó, amivel megdobtak, úgymond. Készletnek a hátulján szintén az autó szerepel hátsó oldalsó nézetből, valamint van egy-két feature kisebb képeken. Úgy látom, hogy ebben van váltó, a másik 2 autóban nem volt. A hátsó csomagtér felnyitható, az első motortér is, ugye a kormány csatlakozik a kerekekhez, ajtók kinyithatóak, hát ez már természetes ezeknél a készleteknél. 11 fázis lesz, hogyha jól látom, rengeteg lépés, van itt egy kis méretarányozás, és az első oldalon kezdjük is az összerakást, ahogy szokott volt lenni. És ennek a hatalmas könyvnek a végén, tehát az 1305. lépés az már a matricáknak a ragasztgatása. Konkrétan a kerekeknek a felhelyezése az 1301-es lépés, 353. oldalon. Úgyhogy lesz mit csinálni, kérem szépen. Hát én a másik 2 autónak is nagyon élveztem az összerakását, úgyhogy bele is vetem magam. A készlethez az elérhetőségeket szokás szerint megtaláljátok a videó leírásában. Ebben a videóban még az összerakás fázisait fogom bemutatni. Ugye most már új koncepció alapján haladok, nem timelapse lesz, hanem minden összerakási fázisról láthattok egy pici magyarázatot, és megnézzük, hogy akkor éppen hogy állt a modell, megnézzük, hogy milyen mechanikák vannak addig, amik már esetleg működnek, és majd a 2 modellen belül rejtőzködnek. Ezzel kapcsolatban várom a visszajelzéseteket, hogy tetszik-e ez nektek, működhet-e ez így a jövőben is. Úgyhogy akkor vágjunk is bele az összerakás fázisainak a bemutatásába. Elkészült az első fázis, hát a tervezők nem lacafacáztak egyáltalán, úgy döntöttek, hogy rögtön beledobják az embert a mély vízbe. Az első fázisba, nem hazudok, megszámoltam, 38 darab fogaskereket kellett beleépíteni. Ugye ez lesz a fő mechanizmus rész majd az autóban. Gondolom, hogy mozgatja majd a kerekeket, végigfut a felfüggesztésen, már lehet, hogy a váltóhoz is köze van. De nézzétek meg itt fent is, valamint ha megfordítom, alulról is látszik, hogy rengeteg fogaskerék van benne, és egyébként tök jól is működik. Pontosabban ez a hátsó rész már csatlakozik, és hogyha itt forgatjuk, akkor szépen
forognak is a fogaskerekek, viszont van itt még benne egy-kettő rész, ahol még nem forog, ugyanis majd azok ehhez a tengelyhez csatlakoznak, ezt majd valószínűleg később kell megépíteni. A második fázisban tovább kellett építeni az autónak az alvázát, láthatjátok, hogy jól meg lett hosszabbítva, valamint már ki is van szélesítve, és az alváz két oldalára felkerültek az alsó karosszéria elemek, amiket matricázni is kellett. A matricák minőségével teljesen sajnos nem vagyok megelégedve. Láthatjátok is, hogy hiába átlátszó, mégis egy icipicit olyan, mintha bebuborékosodna alatta. Szerencsére a mechanikák azok továbbra is pöpecül működnek, mint láthatjátok. Most már a másik tengelyt is tovább kellett építeni, láthatjátok, hogy most már ez a rész is forgatható szépen. A harmadik fázisban tovább kellett építeni a másik tengelyt, itt konkrétan ezt a részt kellett pluszban még itt hozzátenni, és igazából, hogyha ezt mozgatjuk, most direkt nem tekerem, de hogyha ezt mozgatjuk, akkor látjátok, hogy végig szépen elmozog, úgyhogy most már ez is összeköttetésben van. Valamint felkerült ide hátra a hátsó felfüggesztésnek a jó része, ugye a kerekek fognak majd ide rájönni, és hogyha itt ezt forgatom középen, akkor szépen forognak is. Valamint, hogyha ezt a fogaskereket is mozgatom, akkor láthatjátok ott hátul, hogy szépen mindenhol mozog körbe, tehát eddig tök jól működik a mechanika szerencsére. A negyedik fázisban már szinte teljes egészében csak a hátsó rész mechanikáin, valamint a hátsó karosszéria résznek bizonyos elemein kellett dolgozni. Most már a két hátsó kereket működő mechanika is hozzákapcsolódik a fogaskerekekhez, úgyhogy ha ezt a sárga elemet forgatom, akkor láthatjátok, hogy szépen teljes egészében, hosszában mozog a többi fogaskerék is, úgyhogy ez tök szuperül működik. Felkerült már két kék szárnyelem, valamint már a feneke is kezd egész szépen kialakulni a BMW-nek. Az ötödik fázisban tovább bővítgettük a hátsó karosszéria részt, láthatjátok, hogy ide két oldalra további szárnyak kerültek fel, valamint az autó popója és további fedőelemeket kapott. Ide kellett építeni egy ilyen átnyúló, valószínűleg ez egy ilyen tartó szerkezet lesz. A lentfutó fogaskerekeket, azokat el kellett takarni egy ilyen feketés burkolattal, szerintem ez tök jól néz ki. Valamint rá kellett építeni az első felfüggesztés részt, ez külön bónusz, hogy nem külön kellett megépíteni és majd utána rácuppantani, az általában picit nehezebb, hanem rögtön az alvázra kellett darabról darabra rárakni, annyi, hogy még nincs rácsatlakoztatva a mechanikákra. A hatodik fázisban már nem kellett az autó hátuljával foglalkozni, hanem az első felfüggesztésre koncentráltunk. Pontosabban ide is bekerült az első két kereket tartó mechanika, és itt az első részen ki kellett fogaskerekekből építeni, hogy ezen a kardántengelyes részen keresztül mozgatható legyen, hogy ugye majd forduljanak a kerekek. Továbbá gondolom az is feltűnt nektek, hogy bekerült két elég nagy ülés is, egész szép, két különféle kék színben és egy vörös színben pompázik. Egyébként állítható is a hátulja, tehát lehet dölteni picit. Végül úgy döntöttem, hogy csak az első 6 fázis kerül bele ebbe a videóba. A magyarázat egyszerű, röviden annyi, hogy eddig nyári szüneten voltam, mivel iskolában dolgozom, de újra megkezdődött a hajtás, a munka, a tanévkezdés miatt, így most nincs annyi időm építeni, de ahhoz mindenképpen szeretnék ragaszkodni, hogy 4, maximum 5 naponta kerüljön fel új videó, mert eddig is így szokhattátok meg, úgyhogy most eddig láthattátok, hogy milyen fázisokból épül fel a BMW, és akkor remélhetőleg terveim szerint, mikor ez a videó felkerül vasárnap, akkor aznap végzek is a teljes modellel, és akkor megnézhetitek, hogy a maradék 5 fázisban miket kellett építgetni az autón, valamint a kész modellt is abban a videóban fogom bemutatni. Köszi a megértést, de hát ez így alakul, család, 2 éves kislány, munka mellett ezt így tudom összehozni, de remélem, hogy azért megértitek. Kommentben légy szíves, írjátok meg, hogy eddig hogy tetszik az autó, már azért kezd kialakulni, tehát lehet véleményetek, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszenek a videók, hogyha tetszett ez a részleges bemutató, nyomjatok rá egy lájkot, és hamarosan pedig érkezem a következő bemutatóval. Készlet linkjét, valamint a blog Brickworld oldalát pedig megtaláljátok a videó leírásában. További szép napot nektek, sziasztok!